Sziasztok, gyerekek! Átigazoltam a bulváriparba, mert ez a cím, hogy egy híres ember híres halála, és még meg lehetne toldani azzal, hogy egy híres mondat után azért nem egy hétköznapi hír. 10 évig minden reggel, amikor kinéztem az ablakomon, a Prohászka templom volt előttem, és Prohászka Ottokáról van szó, aki az egyház megkövesedett dogmája, a katolikus egyház dogmáját egy kicsit próbálta lazítani, egy újító szellemű pap volt, majd püspök lett. Hát majd, hogy nem forradalmár, ezért ugye sok ellensége volt az egyházon belül is, akik bírálták az újító gondolatait. És az egyik ilyen gondolatát, a szíve fájdalmát mondta el a szószéken 1927. április 1-én, amikor ott érte a halál. És hát nagyon érzékeny volt az emberi szenvedésre, és nagyon sokat gondolkodott azon, hogy miért lehet ez, és azt a mondatot mondta a prédikációja alkalmából, hogy ha én lennék Isten, nem teremtettem volna poklot. És ugye az ellenzői, ellenségei azok rögtön rásütötték, hogy Isten haragja lesújtott rá, hogy Istent bírálni merészelte. Hát azért szerintem messze nem erről lehetett szó. Nagy volt benne az érzékenység és az értetlenség a szenvedéssel kapcsolatban, és a katolikus egyház keretei között erre szemben láthatólag nem kapott magyarázatot, hogyha neki magának kellett keresnie. És erre jutott, ez volt az ő gondolata. De az első, amit ugye rögtön hozzátennék, hogy hát vajon Isten teremti a poklot? Vagy Isten teremtette a poklot? Mert ugye ilyen dogmát, ilyen tételt nem találunk, és erre utaló leírás sem a Bibliában. És én úgy gondolom, hogy a poklot mi magunk teremtjük, és a pokol az nem egy hely, hanem egy tudatállapot, egyfajta lelki fajsúly, és minél sűrűbb, minél hát szellemi homályban borultabb az ember szelleme, annál mélyebbre süllyed, és minél inkább világosodik, fényesedik, úgy kerül egyre följebb. Ilyen a dolgok természete, és ahogy a legmélyebben lévők hát társaságát lehet úgy nevezni, hogy a pokol. De hát szemrehányást tehetek-e én a tűznek, hogyha nem távolodom tőle, akkor hideg van és megfagyok. Hát ilyen a dolgok természete, és lehet, hogy maga a Jóisten se tudott, vagy tudna ezen változtatni, de az is lehet, hogy ezt ő alakította ki. Szerintem ilyen a dolgok természete, ez egy törvényszerűség, hogyha az ember a tűztől távol megy, akkor hideg van, és hogyha a Jóistentől eltávolodik, akkor az is valami nagyon kellemetlen állapot, és ezt nevezzük, ezt a tudatállapotot nevezzük pokolnak. De szerintem onnan is van visszaút a legmesszebbre, elkódolkodtékozló fiú is visszatalál a Jóistenhez, és ezt a gondolatot kapcsolom össze Prohászka Ottokár híres mondatával és halálával. Sziasztok, gyerekek! Hello.